Kívánok mindennek, a délszeg legényeknek, meg a kegyes szüzeknek. Várjuk még azokat is, akik itt nincsenek, akik a nagy meleg miatt még ide nem érkeztek, de a kedves vendég csak mulatgassa magát, kis falatkákkal, némi mitókával telítse a gyomrát. Bejelentem azt is, hogy én Vőfi vagyok, ezért kérek jelen egy szép színes szalagot, hadd lássa meg a botom végén ma mindenki, ki az, ki a magas hivatalt viseli. Hanem az kiáldja szám, legyenek csendesen, hogy dolgomat elvégezhessem rendesen, mert annak szolgálok-e házba szívesen, aki mulat szépen és becsületesen. Aki nem mulat szépen és becsületesen, hanem majd kinyitom az ajtót, az mehet ki a melegbe egyenesen. You're a falling star, you're the getaway car, you're the light in the sand when I go too far. You're the swimming pool on an August day, and you're the perfect thing to say. And you play it cold, but it's kinda cute. Oh, when you're smiling at me, you know exactly what you do. Baby, don't pretend that you don't know it's true, 'cause you can see it when I look at you. And in this crazy life, and through these crazy times, it's you. A királyi házhoz dilemlet felszólítás, engedelmet kérek, hogy legyen hallgatás. Gyerekek, ott hátul szűnjön a suttogás, amíg itt röviden foly a búcsúztatás. Búcsúzik a vőlegény édes szüleitől, forró szeretett hű testvérétől, keresztszülőjétől. Szólna, de nem tud látnom az arcáról. Elmondom tehát én, hogy én most mit gondol. Kedves édesapám, előbb szólok néked, ki most könnyes szemet törölgetett, mert könny nélkül bizony nem tudod megállni, hogy legény fiattól el kell most válni. Felséges Úristen sok fáradtságodért, áldjon meg véghez itt gondviselésedért, irántam gyakoroltan, hogy jó voltadért, az Isten áldása szálljon el ezekért. Kedves édesanyám, te hozzád szólok már, mert tudom, a szíved ma tőlem búcsút vár. Mert a letett hitem tőled mindjárt elzár, kívánom, életedben ne érjen semmi kár.
Nos, az előbb úgy láttam, hogy itt már mindenki igen vígan vagyon, főleg ki a szódavizes palackokat nyitogatta nagyon. Csak vőlegény úrunk állítja, hogy búsan magában, mert nem leli a virágot a virágja számára, ezért most én minden nagy melegből elmegyek, és a magyar lányok közül néki egyet megkeresek. Légy szíves, türelemmel várjál. Mikor a lány fején a fájtlat megláttam, ő lesz az csak ugyan, magam is azt gondoltam. Vőlegyünk, hát nézzen a szemébe. Véle volna célja lépni a Szent Fride? Igen. Biztos? Tuszi. Nincs semmi, nem tévedés joga? Nem. Tehát nincs tévedés joga. Elsőre hát látom. Hát akkor lépjen hát melléje, fogjanak most kezet, s vajanak egymásnak hitet és szerelmet. Zeng búcsúzó szavam hullanak könnyeim, mert tőletek válok, drága jó szüleim. Én most a családból más útra indulok, de azért örökre lányotok maradok. Kedves édesapám, tudom, mint szerettél. Mindgyenge virágot ápoltál, neveltél. Jóra tanítottál, a rossztól féltettél. A házas életre engem segítettél. Ha megbántodol a Krisztus sebére, bocsáss meg kérlek én az ő szent vérére. Az egek minden jót reá csepegjenek. Áldással, örömmel napjait teljenek. Most pedig fordítsak könnyesszel, édesapád, a nővel, sokon nem. Te tőled búcsúzom, kedves édesanyám, ki voltál egykoron dédelgető dajkám. Tudom, hogy nagyon fáj anyai szívednek, mikor elválását látod gyermekednek. Kedves édesanyám, szívem érted szakad, patak módra a könny a szememből fakad. Bánat miatt nyelvem nem szólhat elakad, csak tántorok lábam minden erőm lankad. Most pedig fogja könnyű szemeidet, édesanyám, nem ügyedek a csokonat. A házas élet Isten rendelése, erre hív bennünket szent gondviselése. Az Isten rendelte Ádámnak Évát, Ábrahámnak Sárát, Izsáknak Rebekát, Józsefnek Máriát, Krisztus Urunk anyját, vőlegénynek és kedves anyasszonyát. Tehát kedves szülők és kedves rokonok, a fiatalok felől ne szomorkodjatok. Nyugodjatok bele Isten végzésébe, most pedig menjünk el az ő szent nevébe. Az a sárga, hogy a
Ja, das ist ein bisschen,
Igen. Alexandra. Isten szent színe előtt. Feleségül veszlek. Igen. Attila. Isten szent színe előtt. Feleségül megyek hozzá. Mindig emlékeztessék kölcsönös szeretetükre és hűségükre, Krisztus, a mi úrunk által. Csókoljátok meg a hűség gyűrűjét, húzzátok egymás ujjára, és mondjátok utána. Alexandra, viseld ezt a gyűrűt, szeretetem és hűségem jeléül, az Atya, a Fiú és a Szent Lélek nevében. Attila, viseld ezt a gyűrűt, szeretetem és hűségem jeléül, szeretetem és hűségem jeléül, az Atya, a Fiú és a Szent Lélek nevében. Az Atya, a Fiú és a Szent Lélek nevében. Thank you.
És szeretettel köszöntöm a házasságkötése alkalmából megjelent ifjú párt, a kedves szülőket, a tanukat, rokonokat, ismerősöket és barátokat, akik ezen az örömteli eseményen jelen vannak ma velünk. Talán semmi sincs ebb a világon, mint találni egy embert, akinek lelkében nyugodtan letehetjük szívünk titkait, akiben megbízunk, akinek kedves az arca, előzi lelkünk bánatát, akinek egyszerű jelenléte elég ahhoz, hogy vidámak és nagyon boldogok legyünk. A házasságkötést eljárásban bemutatott iratokból megállapítottam, hogy tervezett házasságotoknak törvényi akadálya nincsen, így a házasság megkötéséhez és érvényességéhez az szükséges, hogy előttem, mint Tokajváros anyakönyvvezetőjei előtt, illetve a két tanútok előtt kijelentsétek, hogy házasságotokat szabad akaratból, szerelmetek bizonyságául kötitek meg. Kijelenti-e ön, Keresztes Alexandra mennyasszony, hogy az itt jelenlévő Rudolf Attila vőlegénnyel házasságot köt? Igen. Köszönöm. Kijelenti-e ön, Rudolf Attila vőlegény, hogy az itt jelenlévő Keresztes Alexandra mennyasszonnyal házasságot köt? Igen. Köszönöm. Megállapítom, hogy Rudolf Keresztes Alexandra és Rudolf Attila Magyarország polgári törvénykönyve értelmében a mai naptól hivatalosan is házastársak. Ezért most megkérem először a kedves feleséget, utána a kedves férjet, utána pedig a két tanút, hogy ezt aláírásukkal a házassági lapon is igazolják. Kérlek, Alexa, akkor először. Le tudsz ülni? Oké, nyugi, semmi baj. Csak parancs. És itt már akkor így írjon. Köszi. Fogjuk, én is fogom. Attila, te jössz.
Most pedig a házassági fogadalom tételetek következik. Kérlek benneteket, hogy forduljatok egymással szembe, fogjátok meg egymás kezét, és először Alexa, te ismételd utánam az általam elhangzó szavakat. Nem tudom, mi lesz a sorsom. Nem tudom, mi lesz a sorsom. Többe vagy kevesebb a gondom. Többe vagy kevesebb a gondom. Velem leszel, s ez elég nekem. Velem leszel, s ez elég nekem. A vezetést most a kezedbe teszem. A vezetést most a kezedbe teszem. Lehet, hogy utunk tövises lesz. Lehet, hogy utunk tövises lesz. Lehet, hogy sokszor majd gondunk is lesz. Lehet, hogy sokszor majd gondunk is lesz. Én mégsem félek, bátor leszek. Én mégsem félek, bátor leszek. Mert te így akarod, és én veled megyek. Mert te így akarod, és én veled megyek. Most kérlek, Attila, te ismételd utánam az általam elhangzott szavakat. Nem tudom, mi lesz a sorsunk. Nem tudom, mi lesz a sorsunk. Többe vagy kevesebb a gondunk. Többe vagy kevesebb a gondunk. Te tudod, s ez elég nekem. Csak maradj örökre velem. Veled megyek, s gondod az enyém. Veled megyek, s gondod az enyém. Veled megyek, és segítlek én. Veled megyek, és segítlek én. S ha majd szirtre, vagy zátonyra futok. Segítségért én hozzád fordulok. Köszönöm szépen, most pedig megkérlek benneteket, hogy húzzátok fel egymás ujjára a karikagyűrűt, megfogom nektek. Először megkérlem a kedves férjet, lehet, hogy nagyon rá van. Nem fél annyira. Jó, oké. Oké, azt visszatesz. Köszi. Most pedig megkérlek téged, Alexa, hogy húzd férjed ujjára a gyűrűt. Nem, de kármilyen. Köszönöm. Én kívánom nektek, hogy az egymás iránt érzett szerelmetek, s a mai napon megkötött házasságotok legyen nagyon hosszú, nagyon boldog és vidámsággal teli. Most pedig fogadalomtételetek méltó befejezéseképpen kérlek benneteket, hogy csókoljátok meg egymást, mint házastársak. Most pedig, ahogy ti szerettétek volna, a homokszórás következik, ehhez is kérlek benneteket, maradjatok már még állva. Asztalunkon ez a két színes, homokszemeket tartalmazó üveg benneteket jelképez. A homokszemek pedig az érzéseiteket, gondolataitokat, emlékeiteket, tudásotokat és mindazt, ami benneteket jellemez, ami csak a tiétek. Most kérlek benneteket, hogy töltsétek a színes homokszemeket a középső üvegbe, amely most kezdődő házasságotokat jelképezi, hiszen mindazt, amit önmagatokban hordoztok, egyé válik majd azzal, amit választott társatok hordoz önmagában, és keveredni fog tovább az életetek során. Szerintem lehet, hogy felváltva. Aha, és most egy kicsit át így. Köszönöm, foglaljatok helyet nyugodtan. Ez alkalomból, ezen gyönyörű nap alkalmából szeretettel köszöntöm a kedves szüleiteket is, akik számára szintén egy örömünnep ez a mai. Én kívánom, hogy sok-sok örömöt találjanak még gyermekeikben, és sok ünnepi fény és szeretet melegítse még a családi otthont ezután is. Kedves Alexa és kedves Attila! Néhány perc múlva férj és feleségként távoztok majd, ám szüleiteknek továbbra is gyermekei maradtok. Ezért kérlek benneteket, hogy ez a házasságkötés ne jelentsen tőlük elszakadást, szeressétek őket ezután is, mert ezután is ti jelentitek majd az éltető fényt az életükben. Jusson eszetekben, hogy egy adóság mindig van a földön, amit megfizetni soha semmivel nem lehet, és amivel az ember mindig tartozik, ez a szülői szeretet. A szeretet és hála virágaival köszönjétek nektek a csodás éveket, a gondos felnevelést, és azt, hogy szeretettel felneveltek benneteket,
és azt is, hogy olyan szerencsétek volt, hogy ti egymásra találhassatok most, és itt legyetek ezen a szép napon. Először, Alexa, téged kérlek meg, hogy köszöntsd édesanyádat és édesapádat. Most pedig kérlek, Attila, te is köszönsd szüleidet. Köszönöm szépen. Én Jim Morrison szavaival szeretnék elköszönni tőletek, és még egyszer őszintén sok-sok boldogságot kívánok nektek. Ismerem azokat a szavakat, amelyeket még ki sem ejtettél. Már tudom, hová tartasz, mikor még el sem indulsz. Tudok a féltett titkaidról, amiket mélyen elrejtesz. Minden tudok rólad, kedvesem. Nem vagyok kém, csak szeretlek. Kedves tisztelt párok, hozzátok intézem ezen ünnepélyes órán intésem, hogy az a szeretet, amely összefűzött, sírig tartó legyen mindkettőtök között. Egymást az életben mindig becsüljétek, egymásnak a terhét mindig viseljétek, egymást az életben soha ne sértsétek, akkor boldog lesztek, ameddig csak értek. De szüleitekre is gondot viseljetek, míg éppen azt ők tették ti veletek, mert a gyermek első főkötelessége, hogy drága jó szüleit tisztelje, becsülje. Csak kicsi családot majd nagyobbá tegyétek, mert egy gyerek nem gyerek, ezt nekem elhiggyétek. Ehhez kívánunk itt mindnyájan sok-sok egészséget. Isten éltesse az ifjú párt! Mindenkinek helyre telepedni, mert a zenészeknek is kezd már melegük lenni. Hölgyeim és uraim, azonnal érkezik a vacsora, tessenek szívesek lenni. Köszönöm. Köszönöm szépen, a vacsora után már is vacsora. Érdemes vendégek, nem üresen jöttem. Étellel terhelve vagyom mindkét kezem. Ím az első tál ételt felhoztam, s hogy el ne ejtsem, sűrűn imádkoztam. De nem célom nékem, hogy sokáig papoljak, még itt a forró tártó sebeket kapjak. Mögöttem még három felszolgáló vagyon, azoknak is kezét süt igen nagyon. Ne tántorogjon át délelőttem senki, mert a gyakát hamar leforrázom neki. Itt van hát a leves, mit adott a jó hús, ezért hát a szíve senkinek ne legyen bús. Nos, a zenész urak, hadd szagyom egy vittus,
ezzel dicsértessék az Úr Jézus Krisztus. Jó étvágyat kívánunk a vacsorát! Szép nyári este, megismertelem, megváltalak, és megszertelem. Csendben az úton, jöttél én felé, nem történt más, csak fogd közben a szépen. Tőled kaptam én, úgy érzem én, hogy nem felejt meg el sohasem. Elhúd egy húsnél, rávállok én. Tojásokat közé nem szabad összecserélni. Hol a tojás? Hol a tojás? Ott van kettő. De most azt hozom ja? Végig. Hát nézd, ahogy gondolod. Nos, vállalod? Vállalom. Jó, akkor... De nem, mert ott egyet fogok vállalni. Ja, nem, ő vállalja el, hogy a tojásával van el. Mit kell csinálni? Itt ki kell venni? Nem. Itt belefogsz? Igen! Kezdhetem? Nyomja! Videó indul! Csukjátok be a szemeteket! Kiért a tojás. Kérjük szépen! Nézzük már! De biztos, hogy az a tojás, amit berakott? Nem. Svingli, nem volt ültet. Na, mi történik? Félre jó? Másik tojást is megfogta. Nehogy összerakott. Mi történik? Összerakott? A parzán össze. Eltört a tojás. Apa, eltört? Nem és mindjárt a bokájánál van. És megvan! A szerelem szele, a lisztet összebújta. Egy péglegény teljel mézzel összegyúrta. A tetejébe ezt a biciklista páros szúrta. Azt mondta, hogy ennek igaz neve torta. Mikor szemembe tűnt szép éges formája, az hittem fehérnél bondros cicomája. Később, hogy megtudtam, mi drága sütemény, behozatal akkor vigyázva jöttem én. Nem is lett hibája, nézzék, én felteszem, szép mennyasszonyunk, hogy örül majd ezen. Hogy a megkóstoljas kedvesét kínálja, hút veled, hogy csókra áll majd édes pici szája. Persze. Olyan, hogy nem van ezzel érzéssel.
sem szép, hogy sem se úton van színező, s erdőr se vám, Ez az Attila. Én lettem szót Attilának. Jelked a pillanat. Fölbeveztek jó barátok. Fölbeveztek jó barátok is hozzá. Fölbeveztek a pillanat. Így könnyen eltaláltok. Így könnyen eltaláltok hozzá. Ha egyszer odébb állok, a kölyköd a pélből majd hiányzok. Yeah, I'm gonna feel it, and I'm gonna do it.
együtt béni kérlek, ne sírjál! Sírj a bolondból, mikor elhagytál! Thank you.
születnek. A múzulat válaszol a szugóval fogodjálászat. Bírósít? Aha. Jaj, baszki. Figyelem, figyelem. Gyorsanak indul az első vágányról. Rakom az állomásra. A vonatba kérjük beszállni. Én beszálltam. Szandika! Sandi, neked kell jönni ide! Sandi! Gyere! Kanizai, Thank you.
Persze kérem, szegény fele hagyjuk, Károsztára, hogy nem dolga vannak el. Persze kérem, fület fogni, fület fogva, fület fogva vannak el. Persze kérem, integetni, integetve, integetve vonatozni. Persze kérem, We all know, we all know, we all know.